Budapest International Airport, kindly remain seated, fasten your seatbelts, open the window shades and refrain from using the toilet. Thank you.
Amúgy valami olyasmi van, nem? Nem látok, addig nem volt vagyok. Te mondtad, ha belecsap a villám a gépbe, semmi baj nem lesz, nem? Akkor nincs többé. Ó, ez nagyon rossz. Amikor nem süllyed, akkor abba marad a szédülés, de ahogy elkezd lejjebb menni, Ha most ez a dedalon érne valamit, akkor nem lehet lépne fel ez a probléma. Ami annyit jelent, hogy nem ér semmi. A tudat. Én tudom ilyen. ja, mert mindjárt Monornál vagyunk. Albert írsa, igen. Megint megy le. Akkor megy hátra, mindjárt már. Langyolunk kicsit. Próbálj kézért fülelni. Ja. Nem tud a hajózás. De nem szokott annyira szépülni a helyen. Lehet, hogy az is közrejátszik, hogy nem nagyon nem ettünk egész semmit, és ott Semmi baja. Semmi köze nincs hozzá. Hát ha megyünk igen csak lefelé, hát én is érzem. szívesen átadom a fülemet neked. Fújj bele így az orrodat. Most mutattad utána. Jó, itt van. Na, jó. Emlékszem, azzal Kanádiában, és akkor ide adtak 2 poharat, ami Lebanon volt. Aha. Ja, valahol nagyon. Ó, már mindjárt lett. Aha. Milyen időjáráson azt nézd. Patakparton szállunk le. Vihar van. Nem áll. De esik az eső, és azért ilyen Van valami visszainduló kép. nincs. Baszki, akkor anyának igaza van, semmi se semmi. Figyelj, a nyárból megjöttünk az évbe. Idézőjelben. Ja. Ott a magyar vasút, most nem késel? Mi van ott? Hát ott a vasút, a MÁV. Hát ez a vonatgázolás, ez nem ma volt. Tegnap előtt. Azt a rohadt élet. Azt a betyáró istenjét. Hú, az anyját. Apukám a kisgyerekek bírják a legjobban.
Szia Gabi! Itthon vagyunk! Hát ő még nincs itt. Négyre jön. Hát itt millió egy-két közül. Oda na, mindjárt. Mikor nyit? De hallottak már kinyílni? Mikor? Készülj a... Pár perce. Készülj a fékre. Kell kapaszkodni? Ez igen. Ez nagyon lájtos volt. Aha. Ügyesen lenyomtam. Aha. Keressünk már valami visszafele induló gépet. Ladies and gentlemen, we've just landed at Budapest International Airport. Temperature outside the cabin is reported to be 22 degrees and the local time is 3 in the afternoon. For your safety and safety of the others, please remain seated until we reach our parking position and seatbelt sign is switched off. Before leaving the aircraft, please make sure that you collect all your personal belongings with you. On behalf of Captain Omar and Gabriel and the rest of the crew, we would like to thank you for choosing Air Cairo and hope to see you once again on our future flights. Thank you and goodbye. Még jó is, hogy nem ettél. Ennyiből. Meg ott van még egy leszálló. Igen. Ott. Jön le. Aha. Mennyi idő szerinted még elmúl a hány ingerem? Szerintem megállunk, azt utána minden oké lesz. Hogy félig, nem? Mi? Hogy félig? Igen. Basszus. De várjál, de ez most erre áll. Arra is van felszállás. Nem csak a Madirán. Nem, ez majd jön el erre, tehát ők arra szállnak fel 13-as irány. Mi meg 31-esen le. Mindegy, lent van a kész. Ja. Már megint bemondta, hogy fogy a pénzet az állatfején. Mi a szar, amit bekapcsoltam? Visszaraktam a hangot. Jó. De szerintem nálam még nem csatlakozott kávét. 3 óra 35 perc volt a repülés. Internet kapcsolat. Mennyi? 3 óra 35 percet jöttünk.
valahogy többnek tűnt. Vagy kevesebbnek, na. Nekem nem tűnt órának, majdnem minden. Én nem tudom. Napszöveget de annyira lélekről volt a jó minden egyébként. Én csak pulóverem a bőrödnek, a legalsó kis zsebébe. Neked most a mobilnet megy, vagy a repülőtéri? Nekem a sajátom. Hát szerintem is, mert itt én be se dobja a repülőteret. Ja, még ma? Hát akkor adjunk neki, ezért is Nagyon jó helyen vagytok, azt tudni, de ez a gép sem lesz jobb, mint amivel jöttetek annak. Jenny. Mi van? Jó. Erős kezdés. Ennyit ér az minden egyben mobilnet. Úgyis mindig. Ami októberben gondolkoztam egy Londonon még. Én nekem még mindig behagyom nekik, mert én ugye nem használom le 4 gigámat. Ja. Miért a Jenny honnan tudja, hogy milyen az egyik hajó, meg a milyen repít már bele? Hát akkor honnan tudja, hogy ez se jobb? Hát igen. Mindegy, az ott. Ez jobb, ha viszem magammal. Megesünk. Mi már megérkezünk ilyen rövid nadrágban. Szakad az eső. Ja, gyenge eső. Időjárás. Rain. Na várj, az abokét neve. Nézd meg. Nézd csak. Jó, azért jó, van pokrócom. Hallod, anyának igaza volt, nézd meg. Jaj, Ott meg, ahol bejöttünk. Vagy ahol van? Mindjárt mutatom neked. Csináljál. Itt meg, ahol jöttünk be, itt meg vihar van, és itt jöttünk. Viharról jöttünk el? Aha, De hogy nem igen. láttam villámlani. De itt végig vihar volt. Nem láttam villámlani. Ez mi ez a piros markó? Ez meg ide ismerős. Türkis.